Ide kerül át a Zegán Lede Szakképzési Központ beregszázi képzőhelye, ami lényegében magába foglalja a beregszázi szakgimnáziumot, tehát már elég szűkösen vagyunk a főiskola területén, hiszen a szakgimnáziumban mintegy 500 diák jár, ahol ugye Ukrajnában államilag elismert szakképzésben részesülhetnek, turisztikai, alkalmazott matematika, óvónői, szociális munkás és óvodapedagógiai szakon, de viszont a Dobronyi mintájára a Mátészalkai Szakképzési Centrummal kötött és a Barossal kötött szerződés kapcsán, valamint főleg a Sátoraljaújhelyi Georgikonnal kötött szakképzési koncepció értelmében szeretnénk a szakképzést bővíteni, cukrász, pezsgőgyártó, borász, húsfeldolgozó, fodrász, kozmetikus, szakács, pincér szakokkal, és ez lesz a bázisa. A kettes iskola valamikor 10-15 évvel ezelőtt szűnt meg, ez volt a város orosz iskolája, amit 70-es években építettek, 1100 gyerek számára, majd 10-15 év amortizáció látszik rajta, lepukkant, eleinte felajánlották a Beregszázi Magyar Gimnáziumnak, de a gimnázium ezt elutasította, és ezek után mi, mint főiskola kaptunk a lehetőséget, és ebbe a bázisiskolai programba sikerült elhelyezni a felújítását. Szerettük volna már ez év októberébe átadni, de sajnos az egyik szárnyra kaptunk engedélyt, mert ott csak felújítási munkálatot kellett végezni, viszont ebben az átkötő folyosóban és a másik szárnyban kollégiumot akartunk kialakítani, és ahhoz kijevi engedélyeket kellett beszerezni. Kijevi engedélyeket húzták, alasztották, úgyhogy most augusztusban kaptuk meg, itt most felgyorsult ütemben megpróbáljuk behozni az elmulasztott időt, és amennyiben sikerül itt egy szintet ráhúzni még erre az épületre, illetve befedni, remélem, hogy a tél folyamán a belső munkálatok is elkészülnek, és lehet, hogy a következő fél évet, de ha azt nem, a következő tanévet mindenféleképpen itt szeretnénk elkezdeni. A bázisiskola program első üteméből sikerült felújítani azt az épület szárnyat, amihez ugye nem kellett külön engedélyeket kérni. Ez az oktatói szárny. Most is átjöhetnénk, csak az a gond, hogy a karanténhelyzet idején igen nagy szükség lenne kollégiumra, mert a buszjáratok megszűnnek, nem tudnak beutazni a gyerekek, és ezért elég necces, hogy étkezés és szálláshely nélkül csak oktatásra használjuk az épület részt.